Szép estét kívánok, Mezőt úr! Nagy-nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök minden kedves Mezőt úri és ide látogató vidéki kedves vendéget a csillagfényes advent második napján. És ezúton szeretném bejelenteni a mai nap fő műsorát, amely nem más, mint a Mongol Agrár ZRT népdalköre és a Vadvirág népdalkör közös műsora. Kérem, fogadjuk nagy-nagy szeretettel! Készül emberek, szépek és tiszták legyetek. Súroljátok föl lelketek, csillogtassátok kedvetek, legyetek újra gyermekek, hogy emberek lehessetek. Uram, áld meg ezt a földet, s minden nemzeti. Napot fénye boldog
javítsa népek életét. Szomszédok köz megértés, szeretetet és békét. Uram, áld meg ezt a földet, s minden nemzetét. Uram, áld meg ezt a földet, s minden nemzetét. Szórd a szeretet sugarát, a földet, s minden nemzetét. Adventet ünnepelünk, és valakit várunk, hogy kegyelmével a bűntől szabaduljunk. Örömmel és hittel várjuk segítséged, Urunk Jézusunk. Így köszöntünk téged. Megnyílt az
tartozva, megváltunk ott, hogy lehozza. Így felhőjén nyíljatok szét, hozva Jákob fejedelmét. Föld virulj ki, völgyön halmon, viruló zöld hadd fakadjon. Nyík itt földnek szép virága, Dávid házának királya. Ó, fényes nap, ó, szép csillag, téged vágyunk, mi látni csak. Kegy fel napunk fényessége, üzeld el a sötétséget. Szép tündérország támad föl szívemben ilyenkor, decemberben. A szeretetnek csillagára nézek, megszáll egy titkos, gyönyörű igézet. Ilyenkor decemberben. Bizalommal szívvel járom a világot, s amit az élet vágott, behegeztem a sebet a szívemben, és hiszek újra égi szeretetben, ilyenkor decemberben. És valahol csak kétkedő beszédet hallok, szomorúan nézek, a kis Jézuska itt van a közelben, legyünk hát jobbak, s higgyünk rendületlen, s ne csak így decemberben. Erdő mellett estvéletten, sován fejem alá vettem, összetettem két kezemet, úgy kérdem jó Isten. Négy égő gyertya meséje. Négy gyertya égett az adventi koszorún. Olyan csend volt, hogy hallani lehetett, amit a gyertyák beszélnek. Azt mondta az első,
Én vagyok a béke, de az emberek nem képesek életben tartani. Azt hiszem, el fogok aludni. Néhány pillanat múlva már csak egy füstölgő kanóc emlékeztetett a hajdanán fényesen tündöklő lángra. Azt mondta a második. Én vagyok a híd. Sajnos az emberek fölöslegesnek tartanak. Nincs miért tovább égnem. A következő pillanatban egy enyhe fuvallat kioltotta a lángot. Szomorúan így szólt a harmadik gyertya. Én a szeretet vagyok. Nincs már erőm tovább égni. Az emberek nem törődnek velem, semmibe veszik, hogy milyen nagy szükségük van rám. Ezzel ki is aludt. Hirtelen belépett egy gyermek, és mikor meglátta a három kialudt gyertyát, felkiáltott. De hiszen nektek égnetek kéne mindörökké. Elkeseredésében sírva fakadt. Ekkor megszólalt a negyedik gyertya. Ne félj, amíg nekem van lángom, meg tudjuk gyújtani a többi gyertyát. Én vagyok a remény. A gyermek szeme felragyogott. Megragadta a még égő gyertyát, és lángjával életre keltette vele a többit. Ne felejtsük el, a négy lángot a békéért, a hitért, a szeretetért és a reményért őrizni kell mindörökre. Legyen mindenki a béke, a hit, a szeretet nagykövete. A szent kisded, mi szükséget szenved, nincsen meleg szobája, sem éges palotája, szükségben, hidegben, melegítőt a barmok párája.
isteni szeretet nagy csodája. Dicsőség mennyben az Istennek, dicsőség mennyben az Istennek, az angyali seregek bizony így énekelnek. Békesség földön az embernek, itt az igaz szeretet a kis Jézushoz vezet. Békesség, békesség embernek. Ilyenkor a szív ad és befogad, mert a szív adja ám az igazi ajándékokat. És kapni is ő kap igazán, mert a szív az, ki karácsonykor a középre odaáll. Az ember ilyenkor megbékél. Ez adja az ünnepi igazi örömét. Ezért van csend karácsony éjszakán, mert a csend a jóval, a széppel, a hittel, a szeretettel jó barát. Kívánom ezt a csendet magadban, vidd tovább. Teremtsd meg belsődben a lelki harmóniát. Ne hagyd, hogy a belső csend elmúljon, a kinti zaj újra eluralkodjon. Értsd meg az Isten igazi szándékát. Tartsd meg magadban a szeretet örök karácsonyát. Áldott légy te kis dedecske, betlehemi hercegecske, ki miértünk megszülettél, a gonosztól megmentettél. Feljött már a hajnal csillag, keljenek fel, kik alusznak, vidám szellők lengedeznek, az angyalok énekelnek. Karácsonynak éjszakáján, Jézus születése napján, örüljetek, örvendjetek, a kis Jézus ma született. Szent karácsony éjszakája, Jézus Krisztus születése, édes anyja, Szűz Mária, mi gondosan ápolgatja, itt csirongyos istállóban, csillag fekszik a jászolban, oda tartunk, meg se állunk, míg lenni is drága lálunk. Üdvözl légy, jó kisdev Jézus, mi is hozzunk ajándékunk, szívünk, lelkünk, hozzuk néked, így háláljuk születésed. Ó, gyönyörű, szép, titokzatos ég, égszemű gyermek, csöpp rózsalevél, kisdevként az égi úr jászolába megsimul, szent karácsony éjjel. Égszemű gyermek, kérünk, hadd legyen, szívünk is jászol, boldog Betlehem, előtte leborulunk, Jézusunk, szent karácsony éjjel, előtted leborulunk, térve hozzánk Jézusunk, szent karácsony éjjel. Országok országa, törvénytudás népe, napkelet s nyugat közt a világnak fénye. Nagy a te nemzeted, nagy a te végzeted, oly messze magasztos, hogy fel sem érheted. Mint a magas mencs, ég szíved mérhetetlen, életed gyökere szent és sérthetetlen. Hegyek, árnyas erdők, ősföld büszke népe, ez a te végzeted, ősi öröksége.
az egy igaz Isten az emberiséggel. Új hit, új reménység szállott a szívekbe, lelki békesség és áldás a hívekre. Áldott, áldott ki jött az Úrnak nevében, Hozsánna, dicsőség a magasságos mennyben. E földön meg legyen már végre békesség, az emberek között örök testvériség. Mindannyiunk nevében megköszönöm a Mongol Agrár ZRT népdalkörnek és a Vadvirág népdalkörének a adventi gondolatait. Én azt gondolom, hogy ezek a dallamok és ezek a prózai mondanivalók közelebb hozták az adventi várakozást mindannyiunk számára, hiszen nem sokára elérkezik a karácsony, és kívánok mindenkinek békés, meghitt, családi környezetben eltöltött adventet és karácsonyi ünnepeket.